A mai nap elkezdjük a tudatállapotok témát. Itt láthatjátok, a normál és módosult tudatállapotok jegyzet van kivetítve. És folytatjuk a múlt hétvégén az én állapotok, tudatállapotok, ezt az egész kérdéskört, hogy akkor hogy is van ez. Az első kérdésem, hogy hányan csináltatok én állapot naplót végül. Ha érdekel titeket is, akkor nézzetek körül, hogy hány embernek van fenn a keze. 11-nek. Tehát ez azt jelenti, hogy az osztály talán 15%-a komolyan vette. A maradék 85-nek még adok egy napot, ha érdekel. Ez a tudás akkor lesz, mint tudás a tiéd, ha megcsinálod a gyakorlatot. Úgyhogy ti 15-en vagy hányan holnap hozzátok el a TK napra, feldolgozva, grafikonnál konvertálva, és akkor meghívlak titeket, hogy a csoport előtt dolgozzuk fel. És akkor mondhatsz igent, mondhatsz nemet, ugye, de nyilván a legerősebb élmény, mint amikor kiül valaki egy gyakorlásra a csoport előtt, és akkor ott lesz a fő élmény, hogy akkor ez hogy van nálad, nagyon érdekes lesz látni, hogy van a többieknél, és miket lehet tanulni belőle, amit látunk a grafikonodon. Tehát tök jó önismereti tükör lesz holnap. Jó, úgyhogy ezzel holnap fogunk foglalkozni, és ha vannak ezzel kapcsolatban kérdéseitek, akkor azt holnap fogjuk megbeszélni, és holnap behozhatod a múlt hét végéről maradt kérdést. Sokatokkal ugye megéltünk szerdán egy intenzív estet a TK gyakorlón, tehát jövünk egy olyan élmény folyamból. Sokatokkal tegnap este találkoztunk a körvezető hét első alkalmán, onnan is jövünk egy élmény folyamból. Úgyhogy a csoport másik részéről a múlt hétvégén volt egy élmény folyamunk az első intenzív hétvégén. Úgyhogy elég sok élmény folyamban vagyunk, keresztbe kasul. És ehhez ez a hétvége is remélem jelentősen hozzáad. A mai napi előadási napon délelőtt én adok elő egyig, és utána az ebédszünet után a Danka Miklós fogja részletezni nektek a tudatállapotok és agyi és hormonális működések összefüggéseit. Ő ennek a szakabb értője és lelkes kutatója, annyira, hogy könyvet írt a témából. Egyébként könyvkiadó, úgyhogy könnyen ki is adja a könyvét. Sziasztok! Ő foglalja majd össze nektek tehát ezt a témakört, én csak kitérek rá a délelőtt. Holnap pedig nem itt leszünk, hanem tegnap az irodámba átszerveztettem a holnapi napot, mert ezen oszlop miatt nem tudom úgy leültetni a társaságot, ahogy szeretném. Úgyhogy emiatt egy nagy hotelban kibéreltünk egy nagy termet, és átmegyünk oda. Ez pedig a Merkur Hotel a Déli pályaudvarnál. Megtaláljátok az e-mailbe, de fontos, hogy oda gyertek reggel, ne ide. Oké? És akkor ott lesz a TK nap, ahol elkezdjük a kliensezés alapjait, hogy kell kliensezni, hogy kell először fogadni az embert, mikor megkeres, mikor eljön az első ülésre. Beszélni fogok még az alapzavarról, mi az, hogy alapzavar, személyiségzavar, neurotik spektrum, hogy meg tud alapítani rögtön, hogy az emberek, akik jönnek hozzád, azok odavalóak vagy nem, vagy tovább küldendőek. Ilyenekről fogunk beszélni, plusz remélem lesz idő arra, hogy bemutassam az első technikánkat, amiket harmadikba gyakorlunk majd. Ugye elkezdjük a belső képekbe való belépést és az ottani munkát, és az hogy kell megközelíteni hipno-NLP-s gyakorlatokat. Ez olyan, ami könnyűnek tűnik, de nagyon sok technikai részlete van, és az szokott lenni, hogyha valaki azt látja, hogy egy ilyet levezetek, akkor ja, hát ezt én is tudom. Hazamegy, és akkor próbálgatja, de az nagyon nem jó. Tehát, hogy
Ugye, aki nem tudja, mit nem tud, az nem tudja, mit nem tud sajnos, és úgy csinálja, hogy azt hiszi, hogy mindent tud. De ezeket meg kell tanulni, és föl kell építeni. És akkor viszont annyira jó technikákká válnak, hogy szinte kivéthetetlen terapeuta leszel. Tehát ugye, aki a kezeid közé kerül, azzal mind meg tudod csinálni a műveletet. Ha nem, akkor az azt jelenti, hogy még nem vagy elég gyakorlott. Nem olyan könnyű, de ha gyakorlatot szerzel, akkor viszont könnyűvé válik. És akkor a harmadik évnek a célja, hogy ezt átadjam nektek, én is, a TK tanárok is, és a TK gyakorlókon, ugye a rágyakorlással, meg még inkább. Úgyhogy ez lesz holnap. Nos, vissza akkor a mai témánkra, normál és a módosult tudatállapotok. Ma arról fogunk beszélni, ahogy a jegyzet is mutatja, megnézzük kicsit a tartalomjegyzéket, hogy mi a tudatállapotoknak a Wilber-féle osztályozása. Ezen belül az álmokról is fogok mesélni, ami nem a Wilberi részletek, csak ő utal rájuk. A tudatállapotok kifejtése részben pedig az első nagy témánk a normalitás és a tudatállapot módosulás definíciói, és a B a módosult tudatállapotok jellemzői. Itt fogom a B-be elmondani, hogy ha te transzban vagy, akkor honnan fogod tudni, hogy milyen mélyen vagy. Tehát honnan tudod megállapítani transzállapot közben, hogy enyhe, közepes, erős vagy nagyon erős transzba vagy. Azért ez nem rossz, nem? Tehát ez jól van egy belső támpontod, ugye a transzban minden megváltozik, és akkor baromira nem tudod, hogy mi van. Akár kétségbe is eshetsz, és ilyenkor jó, ha vannak ilyen kognitív támpontok, hogy na, hol járunk. Ma kétségbeesés azt jelenti, hogy mikor változnak a dolgok, akkor az emberek néha nem szeretik. Pedig kérték, de mikor változik, akkor nem lehetne inkább, hogy visszamegyünk a normálba. Nem. A transz alatt nem lehet visszamenni a normálba, csak amikor lezajlott az adott esemény. Még a transz légzésnél se lehet visszamenni normálba azonnal. Ha abba hagyod a légzést, akkor kell legalább egy fél óra, mire visszarendeződik az állapot. Úgyhogy így megyünk bele a transzba, hogy okosan, ismerve az idő is hosszát, a kereteit, biztonságosan, és belső támpontokkal. Ugyanakkor, ha te fogsz vezetni embereket transzba, akkor szintén nagyon fontos, hogy tudd, hogy hol járnak, honnan állapítsd meg kívülről, hogy milyen mélyen vannak, vagy egy-két kérdéssel. És transznak nevezünk egy 20 perces imaginációt is, a széken ülve csukott szemmel, pici transz, ugye, és transznak nevezünk egy nagyon erős transzlégzést is, vagy izzasztó kunyhót, vagy transznak nevezünk egy csoportgyakorlatban való nonverbális elmélyülést, és transznak nevezünk halucinogén szerekkel, vagy enyhébb anyagokkal, mint marihuána, való módosulás. Ezek mind transzok. Úgyhogy a kicsitől a nagyig ugyanazok érvényesek rájuk, és meg fogjuk tanulni itt, hogy mi módosul és mennyire, ugye, és a 4 kvadránsban is mi módosul. Valamiért a mikrofonon. Meg tudja valaki oldani? Ha nem, akkor így fogjuk hallgatni végig. Mert én nem tudom, hogy megoldani. Ha lejjebb tudod halkítani, akkor megköszönöm. Igen. Így jobb hallani? Hallani sokkal jobb. És picit akkor a gerjedést levesszük. Azért eddig is hallottatok? Akkor jó. Sziasztok, Kánti Bence vagyok, kezdem előre. 1-2 testing, soundcheck. Jó, igen, akkor még lejjebb jó. lesz. Ez így jó, ez így jó. Nem, ez így tök jó. Ez így jó. Jó. Na. Kezdjük akkor hát a múltkor bemutattam, most tényleg csak azért, hogy mindenkinek a retinájába beleégjen
hogy a integrál pszichológia 5 ága ábránk, ami vezérli az egész IP-t, itt tartunk, ugye ezt a témakört vesézzük ki ebben az évben, és kezdve a mai nappal, és először azzal kezdünk, hogy Ken Wilber hogyan osztja föl a tudatállapotokat. Azt ezen az ábrán foglaltam össze. Egyébként Ken Wilber nem sokat ír a tudatállapotokról, hiába írogat 30 éve, 30 plusz könyvet, keveset ír a tudatállapotokról. Ő a szinteknek az embere, meg a kvadránsoknak, úgyhogy egy minimális felosztás jön innét, azt viszont nagyon szépen ki tudjuk mindjárt egészíteni ismeretekkel. A lényeg, hogy Wilber beszél természetes, kiváltott és spontán tudatállapotokról. Természetesnek nevezzük, ami magától előfordul, nem kell senkinek semmit csinálnia, magától át fogja élni ezeket. Kiváltott vagy indukált tudatállapot, amit magától nem jön, tehát meditációs gyakorlás vagy transz gyakorlás, és spontán, ami pedig magától előáll egyes embereknél. A természetes tudatállapotoknak Wilber 5 típusát írja le. Az egyik az éber állapot, nappali éber állapot, a másik az álom állapota, a harmadik a mély alvás, a negyedik a tanútudat, az ötödik a non-duális tudat. A mi nyelvezetünkön a V9 és a V10. Ez az 5, ez mindannyiunkban természetes, és nem kell tréningezni magunkat, hogy megtapasztaljuk, majd elmondom, hogy a 4-5-nél ez hogy igaz, de az első 3-nál mindenképpen igaz, hogy az elmúlt 24 órában már 3 jelentős transzállapoton mentél át, talán bele se gondoltál. Az egyik nagy tudatmódosulás az volt, mikor tegnap este elaludtál, és eltűnt a világ, belezuhantál a mély alvásba. A másik jelentős tudatállapot módosulása, amikor alvás közben elkezdtél álmodni. Akár emlékszel, akár nem, szinte biztos, hogy álmodtál, mindenki álmodik. Úgyhogy már is jelentős transzokon túl vagy. Gratulálok, szépen transzoltál az éjszaka. Ugye, minden éjszaka transzolsz. És az álmokról külön fogok beszélni mindjárt. A tanútudat, ugye az a V9, amikor a nirvánában vagy az isteni tudatban vagy. Azt mondja Wilber és a tradíciók is, hogy ez nem egy mesterséges állapot, nem egy tréningezett állapot, hanem ez egy természetes állapot. Akkor is, ha nem tapasztalod általában az életben. De amikor belekerülünk, akkor azt érezzük, hogy ez ugyanannyira magától természetes, mint az ébrenlét mondjuk. Sőt, a felébredett V9-ből a nappali ébrenlét egy ködös, homályos állapotnak tűnik. Tehát nem valami aberrált, furcsa állapot a nirvána, hanem sokkal tisztább és éberebb, mint a mostani állapotod, ahogy itt ülsz. Most egy bekábult, elkábított, szédelgő zombi vagy, pedig ezt érzed úgy, hogy ez a toppod, itt vagyok észre mindennel, ugye? De a nirvánához képest vagy bekábult zombi a normál tudatállapotban. Úgyhogy ez egy nagyon tiszta tudatállapot, és természetes. Az más kérdés, hogy gyakran valamit kell csinálnunk, hogy aztán egyszer csak oda kerüljünk. De maga az állapot az nem egy kiváltott állapot, hanem egy természetes állapot, és a non-duális állapot is ugyanilyen, hogy amikor megtapasztaljuk, akkor azt érezzük, hogy ez a világ legtermészetesebb dolga. És nem egy csinált vagy drogokkal oda csavart mű állapot, hanem egy valós, tiszta, természetes részünk. Annyira természetes részünk a nirvána és a nirvána szamszára egysége állapot, hogy most is abba vagyunk egyébként, csak nem vesszük észre. Most is abba vagyunk, és sose volt olyan, hogy nem abba vagy. Az a brutális a megvilágosodásnál, hogy sose volt olyan, hogy nem voltál megvilágosodva. Mégis, amíg meg nem világosodsz, addig nem veszed észre, hogy meg vagy világosodva. Úgyhogy ez őrület tulajdonképpen egy normál tudatállapotból, de a megvilágosodott állapotból ez tényleg így néz ki. És
az Isten belőled soha nem ment el sehova, nem ment ki kávézni belőled, aztán majd visszajön beléd az Isten. Érted? 173 előző élet előtt is ugyanúgy ott volt benned, mint most, és örökre is ott lesz. Ugye? Tehát ez az örök isteni jelenlét benned, a tanú tudat, a kauzális, a V9, és az is a világ tapasztalata együtt, ezek természetes állapotok. Ehhez képest kiváltott vagy indukált állapotnak nevezzük, ugye az indukció azt jelenti, hogy kiváltani, módosítani, módosítást kiváltani, azt, amit exogén és endogén módszerekkel váltunk ki. Exogénnek nevezzük, amit külső módszerekkel váltunk ki, endogénnek pedig, amit befele figyeléssel, belső mentális technikákkal váltunk ki. Külső kiváltás lehet a légzés, tudatmódosító szerek használata, csörgök, dobok, zene, tánc, izzasztás. Ugye? Tehát kívül csinálunk valamit, hogy tudatmódosuljunk, az endogén pedig, amikor becsukod a szemed és belül csinálsz valamit, hogy módosulj, tipikusan ilyenek mondjuk a vipasszana meditációk, a dzsánák, a tibeti vizualizációk, a TM mantrázása, ugye? De ezek kiváltott állapotok. Tehát egy dzsána az nem egy természetes állapot, egy koncentrációs tansz, egy mennyei üdvözült öröm, a fehér fény, a nimittába való elmerülés és egység, ezek nem természetes állapotok, hanem kiváltott állapotok. Attól még nem jók vagy rosszak, hanem egyszerűen csak a besorolásuk szerint ilyenek, de és azt is jelentik, hogy nem a végső megvilágosodás állapotai. Ugye az a tanútudat meg a non-duális. És a spontán állapotok, azok pedig maguktól megjelenő módosult tudatállapotok. Ilyen lehet egy halálközeli élmény. Ugye teljesen nem vártan rátör a személyre. Ilyenek lehetnek szellemi jelenések. Vagy ugye, ha valakinek a meghalt nagymamája megjelenik a szobába, akkor az egy spontán magától megjelenő módosult tudatállapot. Oké? És ezek is történnek. Tipikusak a balesetek körül, akkor is, ha van klinikai halálközeli élmény, de akkor is, ha nincs, akkor is néha megjelennek baleseteknél módosult tudatállapotok, például nagyon erős időmódosulás, éntelenség. Tehát ilyen esetekben nem spirituális gyakorlóknál maguktól, vagy náluk is megjelenhetnek, de teljesen spiritualitástól függetlenül is megjelenhetnek. Na most, igen, azt majd utána behozom, és akkor beszéljünk egy kicsit az álmokról. Nézzétek meg, és ezt a részt már én hozom bele a Milberi felosztásba, és ez az a nap, amikor erről is tudunk beszélni, hogy vannak normál álmok, tudatos álom és alvási paralízis. Ez 3 eltérő tudatállapot élmény. A normál álomból is van feldolgozó álom és transzálom. Tehát van feldolgozó álmunk, transzálmunk, tudatos álmunk és alvási paralízisre lehetőségünk. És akkor elmesélem, hogy ezek mit jelentenek, és te pedig rájöhetsz közben, hogy ilyen nekem volt, vagy ilyen nekem nem volt. Tehát melyik volt neked. Kezdjük a normál álommal. Azt állítom, hogy minden éjszaka álmodsz. Tedd föl a kezed, ha olyan ember vagy, aki emlékszel az álmaidra. Jó. Nézzetek körül. Ilyenkor azt akarom, hogy ti is lássátok. Tehát, hogy tanuld, hogy mennyi ember. Ennyi ember. Tedd föl a kezed, ha sosem emlékszel az álmaidra. Őszintén, az nem ciki, csak akkor lehet, hogy tudunk tenni érte. Egy emberünk biztos van, és még ott egy másfél, ritkán emlékszem. Tedd föl a kezed, ha ritkán emlékszem. Tehát alapvetően nem, de ritkán. Nézzünk körbe. Igen, ebből is van több. Tehát igazából mindenkinek van álma, minden éjszaka, de van, aki sosem emlékszik, van, aki ritkán, van, aki meg gyakran, van, aki meg minden éjszaka emlékszik. Én például ilyen vagyok, hogy minden éjszaka emlékszem általában minimum 2, néha 3, néha 5 álmomra, és egy plusz egyedik élet kéne, hogy mindegyiket földolgozzam.
ezért szépen mennek a süllyesztőbe a többségük, csak ami nagyon berúgja az ajtót, hogy figyelj már ide, és egész nap így bennem megy, azokon gondolkozom el jobban. De korábban, mondjuk 20 plusz éves koromig semmire nem emlékeztem. Csak elkezdtem foglalkozni vele, így az önismeret során, és akkor betudatosodottak. Tehát ez ilyen, hogy betudatosodik, ha a fejünkbe vesszük, hogy emlékezni akarunk és foglalkozni akarunk az álmunkkal. Hogy kell betudatosítani, hogyha ezt szeretnéd? Úgy, hogy leraksz egy papírt és tollat az ágyad mellé, vagy egy diktafont. Ma már okos telefonjaink vannak, régen ilyen külön kellett venni diktafont, és amikor felkelsz, akkor mielőtt megmozdulsz, mielőtt kimész a mosdóba, még csukott szemmel megfigyeled, hogy emlékszel-e bármire. És ha bármire emlékszel, akkor leírod a papírkádra, vagy fölmondod a diktafonra. És lehet, hogy először valami izé volt, valami barna izé, akkor ennyi, amire emlékszel. De már tudod, hogy valami volt. Oké? És akkor második nap lehet, hogy már emlékszel, hogy egy macit láttál, mondjuk az a barna izé. És akkor a x-edik nap már az egész jelenetre emlékszel, mint egy film fejezet, hogy mi történt. Úgyhogy így tudjuk beélesíteni az emlékezést az álmunkra. A normál álmok, azoknak az alapja, tehát a normál, amiről Freud is beszél, meg általában a pszichológusok, hogy elemezzük az álmokat, azok feldolgozó álmok. Ez azt jelenti, hogy a pszichés tartalmakat feldolgozza a tudatunk, amik történnek velünk, események, éjszaka feldolgozza, olyan, mint egy ürítés. És ezért is kell aludni egyébként, meg ezért is kell eleget aludni. Mindenképpen eleget kell aludni, 8 órát, vagy 7-8 órát, ez a standard. Ezt te úgy is érzed, hogy fáradt vagy-e, vagy nem, kialudtad magad, vagy nem. Tehát hamar meg tudod állapítani, hogy mi a te jó alvás mennyiséged. Ugye a standard az a 7-8 óra, ritka a 9, ritka a 6. Idősödéssel egy picit csökken, ugye a gyerekkorban meg hosszabb. Na, úgyhogy találd ki magadnak, de mindenképpen, ez az alvás az, ahol nem spórolunk, meg nem ott fogjuk behozni a hízét, mert minden tekintetben megszívod, testileg is, lelkileg is és kapcsolatilag is, ha az alvással frusztrálod magad. És ennek egy nagy része a feldolgozódás, egyszer annyi minden történik napközben, hogy kell az a 8 óra a nap harmada, amikor vagy csend van, vagy átbugyborékolnak a fejeden a témák, úgy, ahogy ők szeretnének. És a feldolgozó álmoknak egy része az szerintem nem érdemel önismereti kutakodást utána. Kész, feldolgozta magát, azt annyi. És egy része pedig érdekes dolgokat mutathat rólad, és ugye ez amikor az álmokat elemezzük, hogy a feldolgozó álmok egy részében megjelenhetnek pszichodinamikus dolgok, tehát hogy kivel hogy vagy kapcsolatilag, és ezt írta le a Freud, hogy ez nem csak úgy megjelenik tisztán, hanem sűrítve jelenik meg, át van tolva más személyekre, áttolás, be van cenzúrázva azért, tehát a karakterfixáció már az álmokban is integet. Ugye elég ritka, hogy à la nature jön egy tartalom, de ha elkezdünk beszélgetni róla, és kielemezzük, akkor általában rá lehet jönni, hogy akkor. Tehát nem biztos, hogyha egy szereplőt látsz az álmodban, akkor neki is szól, amit történt, hanem lehet, hogy valaki másnak szól, csak kicserélted a szereplőt, ez az áttolás. Mert már ott cenzúrázza a pszichét, hogy ne is tud igazából teljesen, hogy mi történik. Tehát azért mondom, a karakterfixáció, a hárítás az álmokban is benne van, csak kevésbé, a valójában még jobban hárítasz, és még jobban folytasz el, úgyhogy az álmok az a közti kategória, ahol jobban rá lehet jönni, hogy mi van veled. Freudi értelemben királyi út a tudattalanhoz, ugye ő így nevezte. Igen. Úgyhogy amiben érzed, hogy elég jelentős, azt érdemes kielemezni.
Igen, azt a Jung mondta, meg a Parádi, de hogy az a jungi elképzelés, hogy minden szereplő mi vagyunk, szerintem is, meg nem is. Tehát igaz is, de azért nem csak mi magunk vagyunk, hanem másokkal való kapcsolatunkat is meglelhetjük benne. De úgy is nézhetjük, hogy akit másnak hiszünk, az is mi vagyunk, mert ugye a róla hordozott tárgyképzetet hordozom. Nem őt láttam, ahogy van, hanem ahogy bennem él, és a bennem élt másik, az már tulajdonképpen az én ott tartott képem vagy projekcióm. Tehát ilyen értelemben mind a kettő igaz. Henny? Milyen értelemben kérdezed? Azt mondtad, hogy az álmod a tudat dolgoznak, tehát hogy csak a tudat dolgozik ilyenkor, vagy a lélekre, különböző bio folyamatokra is kihatással van? Kihatással van. Most a tudat ugye a legtágabb kategória, amiben benne van a lélek, elme, így, igen. Igen. És amit behoztál egyébként, hogy a testnek a regeneratív folyamatai is általában az álom nélküli mélyalvásba történnek, és ott akár az izomépülés a sport után, akár a sebek gyógyulása, akár a lázas állapot, tehát az effektív betegségek gyógyulása, ezért kell egészség szempontból is aludni egy jót, meg ugye a pszichés szempont, meg a feldolgozódás. Na most vannak olyan álmok, amikor más történik, ezt nevezem transzálomnak, hogy az álom közben transzba esel. És ugye itt az élményeket jelöljük, az élmény átélést, nem annyira a tartalmát, hanem hogy mi az élmény. A feldolgozó álomnak mindig az az élménye, hogy mikor fölkelsz, akkor úgy érzed, hogy tudod, hogy ez egy projekció volt, hogy ez nem igaz, hogy ez csak ilyen fantázia, agymenés volt. Ez a normál álom, és általában ködösen emlékszel, homályosan, ha egyáltalán. És legyintünk is, hogy ez csak álom volt, indulhat a nap, hol a kávém, megyek bele a napba. És nem nagyon foglalkozunk vele. A transzálom viszont olyan, hogy álom közben transzba esel, tehát megy a feldolgozó álom szokásos félhomályos bugyborékoló folyama, és egyszer csak beerősödik az álom, és valami nagyon jelentőset átélsz, és felébredés után úgy érzed, hogy az a rész, ami ott történt, az valóban megtörtént. És hiába tudod agyilag, hogy de hát csak álmodtam, a szubjektív élmény olyan, mintha tényleg ott jártál volna, tényleg megtörtént volna, pillanat, és nagyon sokáig emlékszel, évekre, évtizedekre emlékszel, beléd ég, mint egy transzélmény. Ugye egy transzlégzésnél is az emberek általában emlékeznek, sok évig, hogyha volt egy nagyon jelentős élményük, és ezt nevezem transzálomnak. Az a gyanúm, hogy talán Jung ezt nevezhette nagy álomnak egyébként. Igen. Dori? Pillanat. Igen. Lehet, hogy remegek meg, tele vagyok félelem, és filmszerűen éltem meg ezt az álmot. Igen. Akkor az utóbbi időben mindig az olyan, hogy ez egy előző életből feltöltött valami. Elképzelhető. Elképzelhető. Megkérdezni, hogy elképzelhető, mert nekem olyan élesen jön ez, hogy ezt én megéltem, ezt tudjuk, hogy én valamikor, akármelyik szereplőben a helyében Lehetséges, tehát simán előjöhetnek előző életek. Attól, hogy egy álom ismétlődik, és dramatikus és izzadva ébredünk, az még nem biztos, hogy transzálom. Tehát vannak ismétlődő álmok a feldolgozó álom kategóriában is. Úgyhogy ezt rátok bízom, hogy megállapítsd. Felére válaszoltál. Igen? Mert a visszatérő lett volna, a másikat pedig lázassan elaludni. Az egy ilyen, az én megélésemben most úgy képzelem, hogy ez egy ilyen transzhoz közeli dolog. Maga a láz az egy transz állapot, egy erős, amikor már nagyon lázas vagy, és mennek a képek, és az egy transz állapot. Igen, egy módosult tudatállapot, elmondhatjuk, hiszen most nem úgy vagy, ugye? Tehát elmódosultál a normából. Igen. Én azt mondtam észre, hogy amikor meditálok, azokban a napokon sokkal élénkebb, mint a lábaimat jobban használom viszont. Igen. Nem tudom, hogy ezzel más is így van. Más is így van? Meditáció után erősebbek az álmaid, nézzünk körül. Van-e olyan, akinek az elvonulásokon erősebbek az álmai?
néz körül. Ez ugyanaz, csak ott ugye sokkal többet meditálunk. Az nagyon jellemző, hogy az elvonásokon beerősödnek, sőt pár nap után ilyen vad, durva, brutál álmok tudnak jönni egy 10 naposon, vagy hosszabban. Ugye 2-3 nap alatt még nem, mert nem kezd hatni a meditáció, csak épp megérkezünk, de 7 és 10 nap közöttől későbbig ott már nagyon... Tehát akkor nyílik meg, az is kell hosszú meditációk, mert ott kezd feloldódni a tudat, és jöhetnek a mélyebb processzek. Ez azért van egyébként, mert ürül a tudat, és ugye van egy ilyen dinamika, hogy ha kiürült a tudat, tehát csend lett, akkor mélyebb tartalom tud előjönni. És amíg nincs meditációd, vagy imaginatív terápiád, addig a tudatban le van zárva, nem lehet hozzáférni, mert a napközbeni gondolkodás, kicsi pihenés, közben gondolkodás, tévé, gondolkodás, podcast, gondolkodás, olvasás, gondolkodás, 20 perc meditáció, gondolkodás, nem lehet hozzáférni. Állandóan gondolkodsz. Alvás, álom, gondolkodás. És akkor meditáció, a csend van, akkor be tud jönni, ami addig nem tudott. És az álmokban is megjelenik. Ezért, ha meditációs elvonáson vagytok, akkor mikor végre lenyugszol, és lesz egy pár perc mély nyugalom és csend, akkor utána egyszer csak jön egy nagyon erős kibillenés. Nagyon zaklatott leszel, nagyon nyugtalan leszel, eltűnik a meditációd, kiesel. Ez a jó hír, mert ez azt jelenti, hogy végre előjött egy tartalom, ami most átdolgozódik, és aztán kiürül, és megint megnyugszol. És akkor egy meditációs elvonás ilyen. Még több napnak a távlatába kezd még az a hullámzás is csitulni. Igen. És 1-2 évig, ha ülsz egy kolostorba, akkor már minden nap olyan, hogy ilyen. De ahhoz azért hónapok kellenek, hogy ez vonalhangá váljon, ilyen folyamatosan napokon át, hogy ez legyen az élet alapja. Igen. Úgyhogy 10 naposon elég, ha csak néhány megnyugvás hullámot átélsz, vagy néhány perc, vagy pár óra mondjuk dzsánát, ha valaki oda jut, az meg iszonyatosan jó. Igen, de nincs olyan elvonás, hogy végig csak csend van a fejünkbe. Ilyen rövid elvonásokon, hogy 10 nap. Szóval vissza az álmokhoz, ugye, dolgozódnak a dolgok, és akkor beüt a transzálom, és van egy másik fajta álom, ez pedig a tudatos álom, ami még durvább, mint a transzálom. Ez már nem is normál álomkategória, hanem önmagában egy másik álomtípus. Ilyenkor az történik, hogy az álomban felébredsz, és ugyanolyan éberen jelen vagy az álom történésben, mint most itt a teremben. Tehát ugyanez a felébredtem, itt vagyok élmény van. Az álomban. Nem arról beszélek, amikor álom közben felébredsz a szobába, és tudod, hogy az ágyba vagy, de még megy az álom. Az semmi, az normális, feldolgozó álom, fölébredtem a szobámba. És még úgy félig megy. De félig meg tudom, hogy itt fekszem a szobámba. A tudatos álomban nem ébredsz fel a szobába, nem tudod, hogy egy ágyba fekszel a szobádban, nem tudsz róla. Teljesen az van, ami az álomban van, csak annak a fölébredt főszereplője vagy. És ilyenkor általában az a jelenet, amiben éppen vagy, fel is fényesedik, tehát a dolgok fényesek, olyan, mintha a falból, meg mindenből fény jönne valamennyire, meg nagyon intenzív. Olyan, mintha valami elektromos nagyítóval néznél mindent, intenzívek a látványok, a szagok, az ízek, minden szuperintenzív, hasonlít egyébként nagyon egy halucinogén állapothoz, mert ott is fölintenzifikálódnak az érzékszervek, és ezért nevezik angolul fényes álomnak, tehát az angol az a lucid dream, lucid, lux fény, lucid dream, magyarul pedig valamiért úgy nevezték el, hogy tudatos álom. Igen. Ez ismert a spirituális hagyományokban is, különösen a tibeti buddhizmusban, ott dolgoznak vele. Inception-t láttuk-e? Nagyon. Na, az olyan. Igen. Álom az álomban, tudatos álom.
Igen, talán ezt a tévát lovagolja meg, vagy ezt is. De bizony olyan, mint amikor az Inceptionben mész és az álomba, vagy a Neo egyszer csak bekerül a Matrixba, és akkor átéli. Ez akkor az az élmény, amikor alszom, felébredek, és akkor nem szoktam tudni, hogy alszom, és nagyon nehéz, inkább egy ijesztő élmény utána, tehát alszom, felébredek, azt hiszem, hogy az a valóság, ahol vagyok, és még egyszer felébredek, és akkor vagyok. Ez a kör. Azt hiszem, hogy ez nem az, majd mindjárt elmondom még a tudatos álom további faktorait, és be tudod azonosítani, de van egy olyan is, hogy alszol, felébredsz, és azt hiszed, hogy ez már a való életed, de az még egy másik álom, és utána abból megint fölébredsz, és akkor jössz rá, hogy a szobádban ez a való élet. Ez önmagában még nem a tudatos álom, bár ha ilyenre képes a tudatod, akkor közel vagy a tudatos álomhoz. Tehát ez már azt jelenti, hogy tudsz játszani az ébredés élmény valóságával. Oké. Nekem többször előfordult olyan, hogy rosszat álmodtam, és akkor tudatosítottam magamba, hogy ez egy álom, és akkor kiléptem abból a jelenetből, de nem ébredtem föl, csak ezt valahogy, nem tudom, ki tudom így húzni magamból. Ki tudod húzni, ez is azt mondom, hogy a határeset, ez még nem tudatos álom, de már a határeset, tehát könnyen az lehetne, mert tudtál egy olyan műveletet csinálni, hogy kijöttél tudatosan az álomból. Aztán valahogy máshogy álmodtál tovább, nem? Tehát a tudatosság ott van valahogy már. Ugyanezt szeretnék kérdezni, mert a gyerekem szenvedett ettől sokkal gyerekkorában, hogy volt, hogy 3-szor eljátszott ezt, hogy azt hitte, hogy már fenn van, de mégsem. Igen. Hogy itt tulajdonképpen, de pont, hogy nem tudja irányítani, mert hogy épp, hogy a tudatja átveri. Hát ez nem átverés, de nem. Igen, ilyenkor tanuljuk a tudatot szabályozni igazából. Igen. Ugyanaz a jelenség, igen, amiről ők beszélnek. Fölébredek az álomba, de nem úgy, hogy benne maradok a sztoriba, és ott vagyok újszerűen, mert a tudatos álomnál az jön, hanem annak az álomnak vége, és azt hittem, hogy fölébredtem, csak egy újabb álomba kerültem. Aztán megint fölébredek. Ez tulajdonképpen az álom maga, ami ment, az valószínűleg a feldolgozó álom ment, és akkor egyikből a másikba kerültél át, és abban egy kicsit tudatosodás megtörtént. És az hova tartozik, hogy én gyerekkoromban ilyen traumák miatt megterveztem, hogy mit álmodok. Igen. Ebben ezt most is használom, de olyan szinten, hogy mondjuk egy előző napi álmot onnan folytatok, ahol abba hagytam. Vagy hát gyakorlatilag bármi, nem tudom indítani, és gyakorlatilag azt állom az éjszaka folyamán. Én ezt hívtam tudatos álomnak, de hogy ez akkor ez mi, vagy ez nem az, vagy ez más? Önmagában ez nem az, de ez megint azt mutatja, hogy nagyon erősen tudod szabályozni a tudatodat. Tehát, hogy önmagában ez nem, de megint azt mondom, hogy annak a kapuja. Tehát innét már egy pöccintése van a tudatos álom. És mindenképpen jogikus tudatod van. Ugye jogikus vagy meditációs ember tudat az azt jelenti, hogy tudja szabályozni a tudatállapotait. És akkor simán lehet, hogy előző életedben már gyakoroltál, és azért vagy ilyen szakállas egyébként. Igen, na. Kicsit csatlakozni Viktorhoz, de annyiban nem kiegészíteném, hogy én néha azt történik velem, hogy álmodom, tudom, hogy benn vagyok egy álomban, és ez nekem nem tetszik. És onnan én szeretnék felébredni. És akkor azzal telik az idő, nem tudom én, hogy szeretnék felébredni, de nem tudok. Nagy killódás államban az egész. És akkor azt hiszem, hogy felébredtem, de még megint nem ébredtem. Igen, és kínlódsz, hogy felébredj. Igen, és megy az álom közbe? Igen. Menekülnék ki belőle, ébredni. Értem. Tudom, hogy ez nem a valóság. Igen. Ez a feldolgozó álom kategória, azzal a plusz tudatossággal, amiről itt beszélünk. Okay? De még nem tudod szabályozni az álmodat, nem tudsz vele mit kezdeni, csak jönni akarnál ki. Ugye? Tehát ébredő jogi tudat tulajdonképpen. Hajrá! Halálélmény álomban. Halálélmény álomban. Az hova tartozik? Attól függ, mi az álmod, mi az élményed. Végigmondom az álmokat, és utána még térjünk vissza. Jó, és utána jöhet még majd reflexiók, meg kezek a magasba. Tehát a tudatos álomnál úgy megy tovább a történet, hogy elkezded tudni szabályozni az álmot.
bele tudsz szólni, hogy mi történik az álmodban, onnantól, hogy fölébredtél. És olyanná válik az álom, mint egy vágyteljesítő helyzet, hogy amit akarsz, az meg fog valósulni, és át is fogod élni. Ha sok pénzt akarsz, akkor lehet, hogy eső hull majd az égből. Ha szexelni akarsz, akkor úgy és azzal, akivel akarsz, meg fog jelenni. Ha nem tudom, szép természetben akarsz lenni, akkor hopp. Tehát úgy, mint az ilyen fantasy filmekben, hogy rágondol, és már ott is van. És ezt teljesen átéled saját élményben, hogy meg is történik. Ezért a tradíciók mit mondanak a tudatos álomról? Van egy tradíció a Malajziában egy indián törzsnél, hogy mondjam ezt a native törzsnél, aki egyébként már kiirtották őket sajnos, de a 70-es években még éltek, és akkor leírták az álom kultúrájukat, a szenói törzs, és ők azt mondták, hogy küzd meg az ellenségekkel, ha jönnek az álomba. Ugye mi szokott lenni, izzadsz, menekülsz, föl akarsz ébredni, félsz. Ugye ez a standard, amit be is hoztatok. Ők azt mondják, hogy állj meg, nézz vele szembe, és öld meg, ha ilyen öldöklös viaskodás van. Vagy üsd le, vagy nem tudom, fogd meg, attól függ, mit jelent legyőzni, de győzd le. Ezt én is ajánlom, ha eljutok a tudatos álomba. És akkor azt az energiát, azt az én részt úgymond helyre raktad. Egy másik, ugye a tibeti hagyomány, amely sokkal részletesebb és pontosabb instrukciókat ad, és a jóga részévé teszi ezt. Úgy is hívják ezt a tibeti hagyományban, hogy álomjóga, tehát Dream Yoga Tradition, nyilván megvan a tibeti szó, ugye a nemzetközi ez a Dream Yoga. És ebben a hagyományban arra használják a tudatos álmot, hogy végigvezessenek a V7, 8, 9, 10, tehát a felébredésig. Nagyon sok lépésben. És olyanoknak ajánlják, akikben ez vagy működik, vagy közel vannak hozzá. Először azt mondják, hogy éld meg, amit akarsz. Tehát mehet a buli, tessék, éld meg, amit akarsz. És utána viszont az emberek elég hamar megnyugszanak, és kérik, amit akarnák, tehát utána nem buli. Utána el kell kezdeni olyan dolgokat csinálni, hogy rájöjj, hogy ez a szilárdnak hitt valóság nem valóság, például át kell dugnod a kezedet a falon, vagy át kell menned testtel a falon az álomba. És van, akinek ez először nem sikerül. Tehát a hiedelmei nem engedik, még a tudatos álomban se, hogy ez megtörténjen, de van, akinek sikerül, átmegy a falakon, tudatos álomba, és akkor ez a hiedelem is feloldódik a tudatába. És így kezdi föloldani, szétszedni a tudatát, ami ugye hiedelmekből állt, és utána az álomba el kell jutni a tiszta fénybe. Tehát feloldani a világot, és belépni a tiszta fénybe, ezen ugye a V8 élmény. És utána pedig a tiszta fényen át is túljutva a buddha tudatba, vagyis a nirvánába kell belépni. Ez most nagyon lerövidítve, de lóugrásokba, ugye mégis ez a lényeg. És akkor használjuk az álomba való felébredést a megvilágosodásra. Ez egy nagyon szép tradition. Igen. Ha érdekel ez titeket, akkor ajánlok egy nevet, föl is írom oda oldalra, egy amerikai buddhista tanító, tehát európai fehér, vagy mit ez, nyugati fehér emberről beszélek, mégis őt ajánlom, Andrew Holecek. Lehet kapni könyvet tőle az álomjogáról angolul, és lehet CD szettet vagy audiobookot is rendelni. És ugye a vallásos tibetiek, azok ezeket általában vallási keretbe öltöztetik. És akkor tibeti formákat kell vizualizálni, meg tibeti mantrákat mondani. Az Andrew Holecek meg kihámozta ebből a lényeget, tehát nem kell tibeti vallásosnak lenni, hanem nyugati szimbólumokkal, pszichológiai megközelítéssel tudjuk végigcsinálni a Dream jogát. Oké? Tehát mindenképp javaslom, hogyha ez működik nálad, vagy érdekel, akkor
És végül a tudatos álomnál elmondom azt is, hogy kell belelépni. Tehát hogy tudjuk kipattintani ezt az élményt. Először is akarni kell. Tehát úgy fekszel le, hogy szeretnék tudatos álmodni ma éjjel. Várom, hogy felébredjek az álmomba. Fel akarok ébredni. Ezt az attitűdöt berakod, és gyakorolod minden nap. Plusz van egy olyan, amit úgy hívunk, hogy realitás ellenőrzés. Ez pedig a következő. Tedd föl a kérdést, hogy most álmodom, vagy ébren vagyok. Is. Az a cél, hogy az álomban megérkezzen a kérdés. Most álmodom, vagy ébren vagyok. És ugye, mivel sokat foglalkozol napközben, az előbb-utóbb megjelenik az álomba. Pont azért van az álom, hogy földolgozza, amikkel foglalkozol. Vagyis napközben is tedd fel ezt a kérdést. És elmondom, mikor tedd fel először? Most. Most fölteszem a kérdést nektek, ez, ahogy most itt vagy, most álmodsz, vagy ébren vagy? Na, mit gondolsz? Azt gyanítom, hogy mindenki azt hiszi, hogy ébren van. Ugye? Most ilyen értelemben, hogy éjszakai álomban vagyok, vagy fölkeltem reggel, és itt vagyok, és ez a hétköznapi éber valóságom. Nyilván azt hiszitek, hogy ez az hétköznapi éber valóságod, az is. De honnan tudod, és most jön a lényeg, ellenőrizd le. Honnan tudod? Mi alapján mondod, hogy ez most ébrenléti valóság, és nem álom? Visszamész az időbe, és emlékszel-e mire? Na, oké. Tehát nálad akkor ez a faktor, ébren vagyok, vagy álmodom, és visszapróbálok gondolni, hogy mi volt reggel és előző nap. Nálad ez az egyik faktor. Azért se adok a sztátokba, hogy mit ellenőrizetek, hanem hogy kifacilitálom, hogy nálad mi a faktor. Nálad ez az idővonal ellenőrzés. Tehát ha éjszaka fölmerül ez a kérdés az álmod közepén, akkor te ezt fogod megnézni az álom közepén, hogy tudok-e visszaemlékezni az idővonalon, és ha nem, akkor lehet, hogy rájössz, hogy basszus, na most álmodom. Ehhez mondasz? Te hogy ellenőrzöd? Én úgy ellenőrzöm, hogy teremtek. Mit csinálsz? Teremtek. Teremtek, igen. Mondjuk azt mondom, hogy gyerekkorban úgy ellenőriztem, hogy megteremtettem magammal szemben. Képes vagyok rá, hogy fizikálisan oda teremtsem magamat. Oké. Magam elé, és meg tudjam fogni magam. És most? Most bármi más teremtek, amit egyébként... Ne, most megy. Most ebben a pillanatban elé tudod rakni magad elé magadat? Most ebben a pillanatban nem. Nem. Tehát most akkor emiatt tudod, hogy most ébren vagy. Mert most nem tudom ide rakni és megérinteni magam. Igen. Na ez a te konkrét realitás csekked. Nekem annyi, hogy ide nézek, oda nézek, Igen. oda nézek, és ha ugyanaz a kép, akkor ébren vagyok. Körbenézek vizuálisan, ugyanaz, akkor ébren vagyok. Ha nem ugyanaz, tehát ha álmodsz, akkor mi történik ehhez képest? Akkor, ha álmodom, akkor valami megváltozik. Aha. Akkor nem pontosan ugyanaz a kép. Itt se pontosan ugyanaz, de itt van egy ilyen logikai folyamat. Igen. Hogy mi történt. Álomban bármi meg. Bármi, odanézés már más történik. Tehát hirtelen vizuális váltások vannak. Ehhez nagyon hasonló, tehát fizikai törvényszerűségeket például megvan-e. Teljesen perspektívában ugyanúgy néz ki, amit szokott. Aha. Van-e valamilyen elfolyás, vagy valami nagyon szokott, Uh-huh. mint egyébként szokott. Oké. Olyat, aki még nem volt. Ezt szoktam én is, illetve megnézem, hogy tudok repülni. Hogy micsoda? Tudsz-e repülni? Tehát repülésteszt. És most nem tudsz. Ott ülsz a padba, és kész. Próbáld, na de gyerünk, próbáld. Hát, ha most el tudsz repülni, és akkor kiderül, hogy ez egy álom. Igen. Tessék? A csíp meg magad? Hát csíp meg magad, Luizi, most. Akkor fáj, vagy nem fáj? És most fáj? Igen. Na, akkor próbáld ki az próbáld ki az álomba, és ha ott nem fáj, akkor ott álmodsz, itt nem álmodsz. De ez is egy jó, ez a csíp meg magad, hogy
Tényleg? Nagyon érdekes. Tehát már az órateszt. Igen. Na látjátok, milyen sokféleképpen tudjátok leellenőrizni? Találd meg a tiédet, azzal, hogy most, remélem megtette mindenki, hogy kitaláltad, hogy ellenőrzöm le, hogy ez most valóság. Te nem tudod kinyitni a szemed az álomba? És itt meg ki tudod. És itt honnan tudod, hogy ki van nyitva? Látsz. Kinyitom a szemem, érzem. Ott nem tudom. Érzed? Tehát itt érzed? A szemhéj? A szemhéj érzetét figyeled. Azért az álomban is látsz. Igen, de itt látom, hogy... Aha, itt, és akkor érzed, hogy kinyitod. Igen. De jó. Na látjátok, milyen varázslatos a tudat. Ezt csináljátok, akár ma este el lehet kezdeni, hogy a kis napközbeni realitás csekkedet begyakorlod, lefekszel, hogy akarok ma felébredni az álmomba, legyen, és megnézed, hogy megjelenik-e a kérdés. Igen. Olyan is van egyébként a gyakorló fázisban, hogy megjelenik a kérdés, és mégis lelegyinted, hogy ez mégiscsak áll, ez valóság. Ugye az szokott lenni az álomban, hogy azt hiszed, hogy valóság. És akkor mit tudom én, repkednek a piros elefántok, villognak a zöld fények, folyik minden. Valóság vagy álom? Ez semmi szokatlan, ez így szokott mindig lenni, repkednek az elefántok, ez ébren vagyok. És akkor reggel fölkelsz, és úristen basszus, átvertem magam. Nem vettem észre, jaj. Na, ez a tudatos álom, úgyhogy érzitek, mi a különbség most már talán a normál feldolgozó, a transzálom és a tudatos álom között. Ugye? Ezek alapján lehet most kérdezni, vagy megosztani élményt, hogy vajon melyik lehetett nálad. Nekem volt olyan, hogy egy nagyon-nagyon félelmetes kígyó, mindenféle csúszómászik közeledtek hozzám, és ott először menekülőre fogtam, majd rájöttem, hogy de hát én most csak álmodom, és mi lenne akkor, hogyha megfordulnék, és azt mondanám, hogy gyertek és csináljatok el, amit akartok. És megfordultam tudatosan, vagy igen. fogalmazok, és teljesen szembefosztott a kép, és egy ilyen nagyon kellemes életképé vált. Igen, igen. De és az a momentum, amikor azt mondani, hogy tehát csak azt megmerni megtenni, hogy ez csak egy álom, és nem menekülök, és itt vagyok. Igen. Azt csináltad, amit a szenói törzs javasol, hogy szembefordultál a támadóval, és megküzdöttél vele. Itt úgy küzdöttél meg vele, hogy ránéztél. Tehát itt nem kellett harcolni, meg kardozni, csak ránézni, elfogadni, hogy ő van, meg is ehet, és onnantól szertefoszlott. Ez szokott lenni, hogy szertefoszlik, vagy megszűnik, vagy összezúttyan. A jóslóálmok nem a transzálmokhoz tartoznak, hanem bármelyikhez. A normál feldolgozó álomhoz is tartoznak, mert ugye ezek a felsorolások, ahogy mondtam, az élmény minőséget jelzik, nem a tartalmat. A jóslóálom simán lehet, hogy egy feldolgozó, homályos, bugyborékoló álom, tehát nem különösebben erős, csak észreveszed, hogy megtörtént. Attól még jósló, tehát hogy V7-es, itt a V7-es bejött az álomba, tudod? És ez mert ugye a prekogníció, előre tudni, hogy mi lesz, az a jóslás, ilyen értelemben. Úgyhogy a feldolgozó álomban is lehet jóslóálom, a transzálomban is, hogyha az nagyon erős és nagyon tisztán emlékszel, akkor az egy transzálom. Ha nagyon tisztán emlékszel, és beléd éget, akkor az transzálom. És jóslóálom egybe. Igen. És ilyen negatív energiájú idegenek voltak, társak, ami az embereket felülteskéletett. És nem jó érzés volt. Felébredtem, és teljesen éreztem, hogy most felébredett, és hogy ez nem történik meg. Igen. De közben mégis érzékeltem, hogy ott vannak, sőt érzékeltem, hogy a mellettem lévő ágyak belőcsukva, ki volt nyitva, és ott alszanak. És akkor azt érzékeltem, hogy mindig ott vannak, tehát mégsem álom volt az előző álom. Igen.
És akkor rájöttél, az egész álom volt. És akkor jöttem el, hogy az egész álom volt, de azt a hosszú elköteleztem, amikor ténylegesen felébredtem, hogy most akkor meg is kellett néznem a sorokat, és tehát mikor is volt az álom? Igen. Álomban. Aha. Nem is volt úgy. Igen. Össze kellett rakni, hogy akkor most ez a valóság. És hányadik nap volt? Második. Már ott beütött nálad a hatás. Igen, ezt mondom, hogy a tudat elkezd feloldódni a struktúrák. Ez álom az álomban. Igen. Ha beléd égett, akkor ez lehet, hogy transzálom volt. Igen. Mert úgy látom, igen, mert hogy így nagyon tisztán látod most is, több héttel utána. És hasonló a mennybenhoz, hogy nagyon sokszor álmodom azt, hogy támadás ér, és tudom átdönteni, hogy most tudatos álom, vagy inkább alvásparalízis, mert hogy nem tudok megszólalni, nem tudom kinyitni a számat, de kiabálnék, és érzem azt az erőt, hogy kiabálnék, de azt tudom, hogy nem tudok, és nem vagyok fagyva. És tudod, hogy a szobában vagy? És tudom, igen, hogy ott vagyok a szobában. Akkor alvási paralízis. Abban tipikus ez. Elmondom akkor azt is, és akkor ezzel körbe is ért a téma. Az alvási paralízis esetén a személy felébred annyira, hogy tudja, hogy a szobában van már, viszont nem tudja kinyitni a szemét, nem tud megmozdulni. Tehát olyan, mintha még aludna, de közben tudja már, hogy itt van a szobában, vagyis félig felébredt. Azért is hívják paralízisnek, ugye az azt jelenti, hogy bénultság, mert nem tudja megmozdítani a testét, nem tud hangot kiadni, gyakran próbálja ilyenkor kirabálni a személy, és a szemét se tudja kinyitni, és a kisujját se tudja megmozdítani. Tehát a test olyan állapotban van, mint a mély alvásban. A mély alvásban van ez, hogy nem mozgunk semmit. Onnan tudják az okos órák, hogy mikor vagy mély alvásban és REM fázisban, hogy mély alvásban nem mozdul a test. Ergo mozdulatlan a test, akkor érzékeli a kütyű, hogy nincs mozgás, mély álom, és akkor regisztrálja. Ha pedig álomképek vannak, akkor picit mocorogsz, és akkor mocorog, akkor tehát így innen, honnan tudja az órám, hogy most REM fázisban vagyok, vagy innét. Úgyhogy a mozdulatlanság az része az álomnak, csak itt az a furcsaság áll elő, hogy az az állapot, meg a éberré válás összejön egybe, és emellett nagyon erős képi történések zajlanak ebben az alvási paralízisben, amit a személy valóságnak él meg. Azt hiszi, hogy az tényleg történik, és ezek gyakran paranoidak és üldöztetésesek. Tehát úgy éljük, hogy üldöznek, baj van, bántani akarnak. Mindenünkben, ahogy mondtad, hogy abban tudatosítom már, hogy mivel mindig ugyanezt élem meg, mondtam millió egyszer, hogy amikor már jön ez a fagyás, és tudom, hogy most ebben az állapotban vagyok, és jönnek ezek a lények, akik bántani szeretnének, akkor kilövöm őket, és mondom, hogy nem vagyok valóság. Aha. És akkor így elfosztanak. Na. Tehát, hogy már most már odáig treníroztam. Igen, nagyon jó. Tehát ugyanazt csinálod, hogy felfedezted, ahogy ő is, hogy megküzdesz velük, szembenézel. De most én mondjam meg? Február 12-én. Ha nem, akkor meg máskor. Hogy micsoda? Elmúlhat. Szerintem nem tudom, mikor fog elmúlni, meg nem mondok definitív dolgokat, hogy igen, el fog múlni, vagy nem fog, nem tudom. De lehet, hogy mondjuk a megküzdésed arányába. Lehet. Azt mondom, hogy lehet. Nem biztos, de lehet, hogyha minél jobban megküzdesz. Mi van, hogyha ez nem egy átok, hanem egy tréningterep neked? És erősödik a jógikus tudatod. Hogy belül a tartalmakkal megküzdesz, érted? Mert ez történik. Tehát, hogy mi van, ha ez egy fejlődés, vagy egy profisodás neked, mint jóginak, mint meditálónak? Akkor már nem is biztos, hogy annyira gyorsan el kéne múlnia, hanem na mikor jön? Mikor rosszolhattatom megint szét a démonjaimat a figyelmemmel? Lehet, hogy egy mély szinten az egész életedre kihat, hogy megküzdesz a dolgokkal. Dóri? Aha. És nem tudtam kiabálni, hogy Aha. hogy szembe jöttek velem. És tudtad már, hogy a szobában vagy? És hát általában tehát úgy ébredtem föl, hogy oké, ez csak egy álom, de abból, hogy nem tudok kiabálni,
találni abból, hogy így ez a félelem. Igen. És hát most már nagyon sok éve nem semmi. Igen. Tehát szerintem ők az önismeretébe elég mélyre Igen. jutni, ezek így elmúltak. Ezek elmúltak. Az alvási paralízishez hozzátartozik, hogy tudod, hogy az ágyban vagy, már fölébredtél, de nem tudod kinyitni a szemed, és nem tudsz megszólni. Erre már nem emlékszem, Igen. hogy ott akkor mennyire... Arra már nem emlékszel. Mert van olyan is, hogy nem tudjuk, az ágyban vagyunk, tehát nem ébredtünk idebe még, és az álomban menekülni akarunk, föl akarunk ébredni, az álomban akarunk kiáltani egyet, de nem megy, az még nem alvási paralízis, csak álom. Ugye? Azt így nem tudod. Igen. Még egy picit végigmondom, és utána jelentkezhettek, hogy az alvási paralízisnél az van, hogy egy néhány perc után mégiscsak sikerül megmozdulni, tehát végül is a személy magától egyszer csak kijön a paralízisből, és ki tudja nyitni a szemét, és hangot tud kiadni, és föl tud kelni, és olyankor magától ugye rendeződik. Mert akkor teljesen fölkelsz, mint mindig, és rájöttél, hogy ez csak álom volt, úgymond. És fontos tudni, hogy ebbe az állam, ez nagyon V8-asnak tűnik. Tehát, hogy itt fekszel, és olyan vizuális megéléseid vannak, hogy bejött a szobába, ott nem levő lény, és leült mellettem, és úgy 100%-osan azt érzem, csukott szemlő, hogy ott ül. És igazából nem. Tehát a klinikum, ez halucinátor, ez halucináció igazából. És ettől még normális vagy, tehát ettől semmelyik klinikus nem fog téged pszichotikusnak tartani, csak ennek a álom epizódnak a jelensége az, hogy halucinálunk közben, de itt értheted meg a legjobban a pszichotikusokat. Hogy úristen, azok az emberek napközben is ezt élik meg, az nagyon, nagyon brutális lehet. Tehát halucinátoros állapot, és egyáltalán nem biztos, hogy spirituális, amiket ott látsz. Ha üldöztetésesek a dolgok, akkor az valószínűleg inkább halucináció, mint V8-as szellemi jelenés. A V8-as szellemi jelenésekben nem szokott üldöztetés lenni, hanem nagy szeretet szokott lenni, vagy értelem és jelentőség szokott lenni. Tehát azt lehet érezni, hogy igen. Úgyhogy amikor ártani akarnak, csipkedik az aurádat, volt olyan kliensem, akinek mindig jöttek a zöld lények, és csipkedték az auráját. És ufók, úgymond. Hát ez nem spiritualitás, ez halucináció. És volt olyan, aki leültek a gonoszok, és nem csináltak semmit, csak gonoszul néztek, és a ártó levegő volt. Nem spirituális. Ugye? Én azt szeretném megkérdezni, hogy a félelem állapotát azt hova soroljuk. Tehát azt jelenti, amikor beragadok akár elalváskor, akár felébredéskor egy olyan állapotban, hogy a kettő határán vagyok, tehát akarok mozdulni, de igazából a tudatom már máshogy működik, igen. És ez szokott lenni elalváskor is, és felébredéskor is. Tehát én ilyenben egy órát el szoktam tölteni ott a határon. Igen. Tehát a félálmot mondod, és határnak is nevezed, az álom és ébrenlét határa, ha jól sejtem, vagy alvás ébrenlét határa, tudsz ilyenkor mozogni? Igen, tudom. Tudsz mozogni. Tehát attól nevezed félálomnak, ha jól értem, hogy... Nem félálom, hogy a tudatom teljesen más. Tehát érzékelem a környezetemben, de a tudatom máshogy működik. Na de miben más a tudatod? Valahogy ilyen letisztult, ilyen nyugodtabb, ilyen, hogy mondjam, tehát így nem futnak a gondolatok annyira, hanem csak úgy átcsorognak. Átcsorognak a gondolatok. És képek vannak? Ritkán. Olyan, mintha így megállna az idő, és érzem a körülöttem, amit Tiszta tudat. Tisztának érzed a tudatodat, letisztult és időtlen. Megállt az idő. Igen. Szerintem ezt, amit kérdezel, ezt a agyhullámokhoz kötném, és egy mély alfa vagy téta állapotnak gondolom. Tudod? Valahol odáig süllyed. Ha mély tétában mész, akkor nem tudsz mozogni, és megszűnik a külvilág tudatosság. Az a képi álmodás. Tudod? Tehát ez nagyon klassz, és javaslom, hogy használd és gyakorold. Tulajdonképpen ez egy meditatív gyakorlás olyankor neked, hogy le tudsz süllyedni oda mély alfa, felső téta határába. Erről majd beszélünk ezekről az állapotokról. Hú, ennyi kérdésetek van? Hozzászólhatnék a Balázsnak, hogy a Kaczynszkinak a Keletvilágossága című könyv pont leírja, hogy a jobbik ezen dolgoznak, hogy keresik ezt a vékony határon és
Így van, Balázs jogi. Fontos, hogy ezt tovább gyakorolod, ez a te kincsed, tényleg. Tehát ilyen meditatív kincs, hogy ez magától hogy jön, és igen. Hasonlóan, hogy gondolom magam, amit Balázs mond, és úgy érzem, hogy csomó megoldódik. Nem tudom napköz megoldani, és nem emlékszem vissza. Meg tudok oldani dolgokat, és megoldódnak, és eltűnnek. Igen. És nem emlékszem vissza, de érzem, hogy megszűnt. Igen, na ez, feldolgozódik, tehát ő önmagát feloldja. Igen, ez, igen. Igen, hanem félálomban is tudnak feloldódni és a folyamatok. Igen, viszont tudatosan tudok behozni dolgokat. Aha. Igen. Nagyon jó. Használd. Igen, neked is azt mondom, hogy ünneplem az állapotodat, és használd, kérlek. Én azt álmodtam, hogy fekszünk a szobában, és hogy betörtek hozzák, és jöttek a betörők, és nagyon érdekes, hogy nem ez a lebénulás volt, hanem ez a hangos sikoly, amire felébredtem, és a pánik is felébredt. És kérdezte, hogy mi történt, és annyira zaklatott lettem, hogy betörtek, és hogy itt fekszünk, és hogy mert nekem ez régi félelmem volt, hogy úgy törnek be, hogy otthon fekszek, viszont másnap betörtek hozzá. Aztán. Aha. Igen. Otthon voltatok-e, mikor betörtek másnap? Nem. Aha. Na, ezt többféleképpen lehet értelmezni. Egyrészt egy régi félelmed, ami föl akar dolgozódni, és akkor az álomba megpróbál földolgozódni. Meg nyilvánvalóan lehet V7-ről is nézni, hogy jós álom, prekognitív álom, és lehet még V7-ebből nézni, tehát mező, meg karma, meg szamszkárák, hogy ez meg akar történni, és ez egy víz, amikor jön, és akkor minden résen följön, akkor jött az álmodban is, meg másnap meg is történt. Meg úgy is lehet nézni, hogy azért törtek be, hogy aztán végül megéld, és túl legyél ezen a témán. És ez mind egyszerre. Mert a mező, meg az isteni tudat az nem lineáris, hogy azért törtek be, hogy a kedvedért, vagy azért, mert tehát, hogy próbáljuk, hogy akkor mi volt előbb, és akkor mondja meg valaki, ki az igazság. A mező gondolkodás, hogy mind egyszerre. Tehát sok valóságsík egyszer, és a Jóisten annyira komplex, hogy átláthatatlan, hogy így csinál egyszer egy ilyet, hogy bum, és akkor minden megoldódik. Érted? Látod? Azóta nem félsz. Tehát az, hogy kisült azzal, hogy betörtek, azzal tulajdonképpen ez a szamszkára kisült neked. Azóta nem jön. Se a betörés, se az álom, se az ez a félelmed. Tehát tulajdonképpen tök jó, hogy betörtek, örülök nekik. Megszabadultál, Gergő? Melyik kategóriába esik, amikor azt mondom, hogy álmodok, gyakorlatilag megy egy sztori, elébredek, biztosan tudom, hogy ott vagyok a szobában, ránézek az órára, lehet, hogy még kisnyek egy pohár vizet. Igen. És miért visszafekszem az ágy, és rögtön a szemet rögtön folytatódik. Igen. És igazából egész regő is van, hogy egy éjszaka is többször felébredek. Igen. Igen. Semmi különös, bármelyik álom lehet, tehát ha bugyborékoló, akkor, tehát ha ilyen homályos, akkor feldolgozó, ha transz, akkor transz. Ő magában csak azt mutatja, hogy a tudatodnak van egy ilyen képessége, hogy folytatja, kicsit úgy, mint a Viktornak. Igen, ugye ő is ezt mesélte. Pali? Igen. Valamit, és közben egy ilyen megmagyarázhatatlan, ilyen sosem nézett ilyen rettegés, ez a kilátástalan teljes rettegés, hogy nem tudtam csinálni semmit, és egy ilyen kapaszkodó volt, hogy lélegez, és akkor csak annyit tudtam, hogy Aha. És ez nagyon fura volt megélni ezt a tényleg reménytelen rettegést. Reménytelen rettegés. Simán. Így van. Így van. És az álom sűrített, tehát külön jelentése lett annak, hogy milyen nyelven beszélt, külön, hogy milyen figurát láttál, külön, hogy BPM2. Hát erre mondom nektek, meg a Freud is erről beszélt, hogy nem egy jelentése van, hanem így több, az életedben több faktor vetítődik egy jelenetbe. Mint olyan pluginek lennének összeépítve
és akkor ki lehet szálazni. Tehát lehet, hogy a reménytelen rettegés veled van az életedben, vagy akkor volt, vagy előtte volt, és azt próbált átdolgozódni. És lehet, hogy mondjuk egy filmben hallottál egy nyelvet, és akkor azon a nyelven szólt a lény. Érted? Szóval, hogy ilyenekből tud összemontázsolódni egy sűrített élmény. Angyalka? Tehát ez teljesen ébert volt a tudatom, és tudtam, hogy most ez történik velem. És ilyen kísérleti szerepnek tekintettem, és próbáltam belőle kijönni. És rengeteg dolgot végig próbáltam, így összeszorítom az ötlet, és a tudatos út nem szorult össze. Próbálok nyitni a szemem, nem nyílik ki. Visszafolytottam a lélegzetem, rájöttem, hogy még mindig ott fekszem. Volt egy víziós része, amikor már láttam, hogy elkúszott az ajtóig, és kopog, verem az ajtót. Aztán rájöttem, hogy még mindig ott fekszem. És többre volt időm megfigyelni, nem volt benne ijegység. És aztán becsúszott egy olyan álomszerű réteg, egy olyan víziós réteg, ami utána úgy bomlott már, hogy kopogtak valóban az ajtón, kint a bejáratjára. És ott volt egy ilyen, most előbb mondtad, de kiesett. Tehát, hogy az a jelenet, ami ott megtörtént velem abban a vízióban, az egy ilyen fél órán belül, miután felébredtem, így megtörtént a valóság. Azt a... Igen. Na, azt itt volt aztán minden. Hosszú volt, és azt is próbáltam, hogy ki tudok jönni a testemből, tehát hogy így ezt is kísérlet alá bocsájtottam, hogy akkor most itt fekszem, tudom, és akkor most itt próbálják kiemelni. Igen. Tehát egy iszonyatos transzba voltál, ugye? Tehát arról beszélünk, hogy módosult tudatállapotok. No, ezek, amiket most mondunk, mind a természetes módosult állapotok maguktól jönnek. Mégis mennyire módosultak, elképesztő. Zsuzsa. Kiad az utolsó, aztán megyünk tovább, ha szeretnél valamit mondani. Jól vagy? Jó. Aha. De mindig egy ilyen őrült, tűzihálós és akkor amikor voltam a Pósziónak a születéscsoportjában, akkor erről beszélgettünk, és azt mondta, hogy ez egy tipikus koex élmény, tehát hogy ez simán a születéscsoporttal ki tud oldódni. És aztán a születéscsoport után úgy éreztem, hogy ennek a pókfóbiának a 80%-át tényleg sikerült tenni, tehát már nem állítom el igen. A látványától, és utána eltelt pár hónap, és most nyáron a nyaralás alatt megint volt egy ilyen állam, és megint sikoltam, ébredtem. Szóval, hogy ezt nem értem, hogy ez most miért értem. Ezt én se értem. Hát, hogyha ez volt, akkor lehet, hogy más is van benne, vagy... Igen. De lehet, hogy az, hogy nagyon ritkán tér vissza, az az oldódás jele. Tehát, hogy régen nem volt ilyen álmod, nem? Na, és most van, aztán lehet, hogy megint sokáig nem lesz. Tehát a pszichéből nem úgy tűnnek elni a dolgok, hogy így eltűnt és kész, hanem hogy ritkábban jön. Rövidebb ideig jön, csökken az ereje, a szamszkára merül le. Ahogy tanítottam nektek, mint egy akkumulátor, így merül le a töltete. Az azt jelenti, hogy ritkább, rövidebb, enyhébb. Ugye? És egy dolog, az mondom, idő, mire teljesen eltűnik a tudatból. Tehát, hogy, és ezt nem tudjuk megmondani pontosan, hogy mikor.